Na, haló! Jó estét kívánok! Na, ha már ideig fennmaradtunk és végignéztük a State of Play-t, akkor nyilvánvalóan fennmaradunk, és végignézzük a Silent Hill Transmission-t. Iszonyatosan jó kérdés, hogy meddig fog tartani. Nem nagyon találtam infót róla. Valószínűleg amúgy egy ilyen 20-30 perc lesz. Hello, Akuma! Aztán meglátjuk, ugye, amit a State of Play-en lehetett látni a Townfallból, az volt, hogy FPS lesz, és ha jól emlékszem, egy Simon nevű fickó lesz a főszereplőnk, aki egy szigetre téved, és hát mindenféle szörnyűséggel fog ott találkozni. Mizu, nem tudok semmit. Kicsigét már fáradt vagyok. Hosszú volt ez a nap, aztán még robbantunk egy utolsó streamet. Veled mi újság? Nem tudom, mennyire lesz hangos amúgy a stream, majd meglátjuk. State of Play-ről lemaradtam, volt God of War, igen volt, dupla God of War volt. A 2D-s Sons of Sparta, azt hiszem az volt a címe, ami Shadow Drop volt, tehát az már elérhető, és van rajta magyar felirat is, vagy van bennem magyar felirat is, illetve bejelentették a görög mitológiai reméket, mind a 3 részt. Abból semmit nem mutattak, csak bejelentették. Ja, még 1 percen belül kezdünk és meglátjuk. Érdekes amúgy, ha jól emlékszem, amúgy ez az első FPS, tehát hogy úgy értem, hogy nagy konzolos FPS Silent Hill játék. Nem ugrik be másik. Szerintem nem is nagyon van. Azért abban reménykedek, hogy most még megszórnak minket valamivel. Legalább egy nyúlfarknyi kis teaser trailert a Silent Hill remake-ből. Az első résznek a remake-jéből. Ezt el tudnám viselni. Hát ha. És indulunk is. És szerintem jó lesz a hang. Az oldalnézetes cuccra majd ránézek, de remake, az nagyot megy, igen. Az nagy. Én is örültem a remake-nek nagyon. Mi ez a German felirat itt? Adok még rá egy pici hangot. Nem tudom, mennyire lesz hangos, hogy nekem van levéve nagyon. Lehet, hogy nekem van levéve nagyon. Jó, jön PC-re, meg PS5-re is. A Townfall. さらにこの配信独占の最新情報もご用意しています。まずは本プロジェクトのパートナーをご紹介しましょう。アナプルナインタラクティブのインタラクティブ&ニューメディア部門プレジデントヘクター・サンチェスさんとゲーム部門責任者のリアン・ルームさん、Hector Sánchez barát. バーンのライター兼ディレクターのジョン・マッケランさんをお迎えしています。 Amúgy nem erre a volumenű projektre gondoltam, amikor egy ilyen kis stúdió, mint a Screenburn csinál egy Silent Hill játékot. Én azt hittem, hogy nem fog ennyire jól kinézni. Aztán, hogy persze lehet, hogy kiderül, hogy mit tudom én, 5 óra a játék. And we're so pleased to partner with the very special development team that created Silent Hill Townfall, John, and the entire team at Screenburn Interactive.
And this project came about because the team at Annapurna and the team at Screenburn are really passionate about Silent Hill. We're very excited about the unique stories that we're able to tell. Az jó in this hír, ha amazing nagyon franchise. szenvedélyesen It's szeretik also a important to Silent us at Hill-t. Annapurna that the developers we partner with really love the IP that they're working on, and that's exactly what we have with Screenburn. Yeah, as a fan of the series ever since the release of the first game, it's a real pleasure and an honor to be here today to talk about Townfall. The entire development team and I are so excited to finally be able to share our first look after so many years of development out of sight. Az biztos, hogy jó sok idő. 22. október, azt hiszem, amikor bejelentették. Jó, most megismételik az előzetest, ami már lement. Ez egy nagyon érdekes mechanika lesz. Ezt a kis szart lehet majd használni. Valamit olvastam. Hiszem CRT a neve. Lehet majd használni ilyen gyenge jeleknek a felerősítésére. Persze, ezt minden csapat elmondja, hogy mennyire szenvedélyesen szeretik a franchise-t, stb. Jó, itt túl nagy újdonság nem lesz, mondták. Lenyomják még egyszer a trailert, és majd utána lesz az érdekesség. Mondom, nekem ez nagyon gyanús, hogy itt valami loop van folyamatosan. Ilyen Returnal-szerű cuccra tudok én gondolni. Csak nyilván horror formában, kevésbé ilyen bullet hell cucc. Irigyellek, hogy neked ez újdonság. Imádtam, mikor először láttam. Kurva jól néz ki. Kegyetlenül rettegni fogok. Annak kifejezetten örülök, hogy idén jön. 前回のティザートレーラーから続く形でついにあのポケットテレビの持ち主が明らかになりました。このトレーラーはタウンフォールの本質、そしてサイレントヒルらしさをしっかりと捉えています。 And we can see from the trailer that debuted today that Townfall clearly embodies the DNA of the Silent Hill franchise. It also has quite a unique take, which we know has been really important to the team at Screenburn. And part of that uniqueness comes from Ugye ennek is nagyon örülök, hogy nem akarják lemásolni az előző Silent Hill-eket. So John, we'd love viewers to learn more about Screenburn and your team's history and the work you've done on Silent Hill Townfall. Az biztos, hogy nagyon jó év lesz videójátékokban. Could feel specific to the team who made it. To bring something new to the series in terms of setting, and to really think about what Silent Hill, both in concept and gameplay, could look like through a Screenburn lens. Yeah, and it's this lens that appealed to us so much when we started working with you and Screenburn, many years ago. And we knew that with Annapurna's partnership with Konami helping to guide the project, that the three teams together could produce something original, exciting for the fans, and show Silent Hill in a way that hadn't been seen before. Amúgy én nagyon örülök neki, hogy ilyen jól kezeli a Konami a Silent Hill-t, amit videójáték téren filmről most ne beszéljünk. サイレントヒルの伝統を受け継ぎつつも新しいチームごとに世界観やテーマ、美学がどのように解釈されるかを示すことはとても重要です。ここでスクリーン版インタラクティブと本作を形作る人々の姿をご覧いただきましょう。Baszki, amúgy inkább egy kis
gameplayt mutathatnátok még, ha ez idén jön. Amúgy a Kuma, amit a State of Play-ről mindenképp néz meg, az a Control Resonant. Kegyetlenül jól nézett ki. Over the years, so Super Arclight was our first title that we released back in 2016. Stories Untold 2017, Observation 2019, and then Silent Hill soon. Nem játszottam még ezért. Thought that we're going to be slotted in at the end there. It is a genuine honor to work with the franchise and to contribute to it. És azon gondolkozok, hogy játszottam-e Screenburn játékkal. And then we got this call from Annapurna to ask us what we would do with Silent Hill. That froze us in our tracks. It's not an opportunity we ever thought we'd get, but it's one we knew we all wanted right away. We pulled together a pitch of what we felt would be a really Screenburn take and brought it to Konami, and we were delighted that they loved the idea. It was like, this is exactly what we need. This is what we want to do, and we want you to go for it. And so to have their trust in us... Nem játszottam még Screenburn játékkal, úgyhogy... Na várjunk, inkább figyelek. So yeah, this is where Graham lives and where design lives. My name's Graham McKellen. I'm the lead game designer. John is my brother. Igen, az lesz az. We have a lot of the same experiences, films that we watch. Nagyon is közel van az előző Controlhoz. Work really well together when it comes to finding the synergy between narrative and game design. Very early, we agreed that we wanted to present this game in first person. And first person is, you have a more limited field of view. There's things happening off screen which you're not always aware of, and as we know in horror, what happens off screen is sometimes more scary. Ez kurva jól néz ki. Mondjuk a köd az nagyon jól áll a játéknak, az biztos az előző jelenethez képest, azért ezek jobban néztek ki. Balance to that, which is what can we give the player? One of the first things we set out to do was like, what can we do with the radio that's not been done before? What can we do that kind of gives it a new function, a new aesthetic, but it feels Silent Hill, the analog tech that's kind of been my visual calling card. Most of the things we've done, like even in our previous games, has been as close to real life technology as we can get. This is a very small handheld TV, but kind of CRTV, azaz. The CRTV is, our take on the classic radio. We knew we wanted to have the player bring it up and actually use it. So we were really keen on having the player tune with the CRTV, actually go through the frequencies, discover narrative content, but also being able to use it as a tool to see where enemies were. Jó, te nagyon jól néz ki. So yeah, we teach the peek mechanic, which gives the player a little bit extra mobility around where the camera can be. So you can peek up and to the sides to see round corners or over walls. I keep doing this as I lean. And it's really important for the first person perspective, giving the player that extra control over the camera. For a long time, this game we felt might just be Northern Europe, and not lock it down to Scotland. There was a drive to create something that felt authentic to us, and it kind of felt natural to kind of bring it home. When John first showed me the game and I saw this sort of a very obviously Silent Hill, misty, foggy environment, that felt like a walk to school when I was growing up, because I've grown up in towns like this, in a small fishing town that's kind of similar to Saint Amelia. Igen, ugye ez a Saint Amelia lesz a helyszín, ami egy sziget. Nem egy létező sziget, de hát biztosan léteznek nagyon hasonló szigetek. It's so detailed, every single thing, and it's all connected to the story. A very personal story, I know for John as well. I would have been about 17 or 18 when the first game came out, and I was really ill, high fever, all this kind of stuff. I know I finished it, but the experience I have was like a fever dream, because it literally... Az anélkül is, hogyha lázas vagy. Az első rész, az lehet fever dream. What happened that night was real or not. Drawn to the fog ever since. And I think now that we're actually responsible for it and we're actually kind of pulling the rest of the team in, and now we're looking forward to bringing the fans into that fever dream too.
クリーンバーンのチームの皆さんありがとうございました。自分たちの仕事だけでなくサイレントヒルの歴史や意味に強い情熱を持つ開発者の姿を目にするのはとても刺激的ですね。各チームがそれぞれのビジョンをサイレントヒルに持ち込み、新しい体験をどのように形作ったのかがよくわかります。さて、公開されたばかりのトレーラーについて語るべきことがたくさんあります。最も注目すべきは本作が一人称視点である点でしょう。過去作にも一人称要素はあるものの、 ezek tényleg keményen néz ki a játék. としてこの方式を採用したのはタウンフォールがシリーズ史上初めてです。この視点の変化によりプレイヤーは Tök őszintén nem erre számítottam. 新たなレンズを通して目撃することになります。恐怖がプレイヤーのすぐそばに迫るだけでなく、スクリーンバーンが考案した新しい戦闘、回避、謎解きのメカニクスとも見事に調和します。 Absolutely. Every feature of the game has been designed with this perspective in mind, but always making sure that while we see the world in this new way, the experience still feels distinctly Silent Hill. A big part of that experience is centered around enemies and how our protagonist Simon will encounter them. Familiar tools from the world of Silent Hill are all available, Jó néz ki a kombat teljesen. types and ranged weapons like the pistol, but the ability to sneak, hide and evade brings a new element of choice to the combat, where resorting to violence isn't the only option. In fact, with the aid of the pocket television, known as the CRTV in the game, evasion is every bit as useful a survival technique as facing enemies head-on. Players are encouraged to experiment and find a playstyle that suits them while being mindful of the resources and the opportunities that surround them. わかりやすい例が覗き込みですよね。サイモンは物体や壁の上からあるいは周りから Fú, ez a hide and seek, ez ki fog készíteni. Te bujócskázás. この要素は遭遇前の慎重さが生かされるだけでなく、見た目デザインの面でとても映画的な表現になっています。 Indeed, that additional level of fine control provided to the player works especially well in first person, and it allows players to cautiously assess an encounter before they make a decision to evade or charge in. In first person, features like the peek or the CRTV become more immersive, rendering details up close in the character's hands and all in a tactile and physical way rather than using on-screen HUD elements. Az nice. These features really shine in first person, and as the game progresses, players will be challenged in many different ways, using the right technique at the right time. Próbáltak a lehető legkevesebb HUD-ot használni. Gyakorlatilag én úgy láttam, hogy nulla van. シリーズのキャラクターは皆心に重いものを抱えていますが、サイモンも例外ではありません。彼は多層的で不安定、そして非常に人間的です。トレーラー冒頭で主人公であるサイモンが今回舞台となる町セントアメリアに縁があることが示唆され、彼の困難な旅が始まります。ジョンさん、彼が島へ向かう事情、そしてプレイヤーが踏み入れる物語について視聴者の皆様に特別に教えてもらえますか? Well, I knew when beginning to write the game that fans would have certain expectations about the worlds, characters and the themes that permeate the series. I wanted to both lean into those expectations in some ways and subvert them in others. Guilt is a strong theme throughout Silent Hill's many stories, and I wanted to dive deeper into the various different ways that guilt can manifest, where it comes from, what it can do to people, and how, if you can, come to accept or resolve it. So while those narrative themes are distinctly Silent Hill, we're looking at and interpreting those themes in a very different way. ゲームの冒頭、サイモンは物事を終わらせてほしい、それが正しいことだと告げる謎の電話を受け取ります。トレーラーで見た通り、彼は島に到着しますが、この段階ではどうやって来たのか不明であり、サイモン自身も向かう先が分かっていないように見えます。Well, a core component of our team's narrative style that has been present in all of our previous games is mystery. Simon's journey through the town is layered with nuance and questions where players will gradually uncover both small details and big reveals, and they'll be kept guessing throughout. There are other characters to meet along the way too, and understanding Simon's connection to them is key to the narrative. Some mysteries will pay off as the game progresses. Oké, próbáltak azért eléggé hülyek maradni a Silent Hillhez, és közben
ilyen egyedi ték magára a Silent Hill univerzumra. Nagyon érdekesnek tűnik egyébként. 世界は彼らを映し出し、試し、変えていきます。サイモンの旅を理解するには、彼が身を置く街を理解する必要があります。それでは、センターメディアのインスピ És レー ahhoz, シ hogy ョンとなっ megértsük た Simont, スコットランドの実際 ahhoz の meg 場 kell 所を見てみま értenünk しょう。 a várost, ahol keveredik. So we're going to go to the east coast of Scotland. We've referenced a lot in the game. Graham and I have been many times over the years. We took Paul up when he joined the team, and I think this is Linda's first time. It is, yeah. So you're going to get a bit of a shock when you're in St. Amelia. As a QA lead, I think I have played probably 3,000 hours of this game. Az komoly. But I've actually never explored those real towns, so I'm excited to see it. Ez komoly, a csaj 3000 órát tett a Townfallba megjelenés előtt. Jó, hát mondjuk QA pozícióban. It's really important to not live your life behind a lens and just absorb the place when you're there. So I suppose it's always important for artists to get out and see the place that they're supposed to be making. Graham and I were chasing fog. Well, I dragged Graham out with me. I was like, I need someone. Teljesen őszinte leszek, nem a legérdekfeszítőbb streamelni ezt a transmission-t. Nem azt mondom, hogy rossz, csak nem tudtunk sokat hozzátenni. Úgyhogy most igazából együtt nézzük, és ennyi történik. I got pretty obsessed chasing the har. You know, I wasn't painting images, I wasn't like trying to like imagine what the fog would look like. I could go to a town that looks like St. Amelia and find a fog that looks like Silent Hill and come back and show the team, here's what the game needs to look like. You know, and I would drag other people on my trips with me and be like, you gotta come too. And they're like, really? It's 4 a.m. So that when we come back to the studio, we can try and recreate what we felt, not just what we saw. Amúgy nagyon szép helyszíneken jártak. And then as we get around this corner, yeah, it's literally the same. It is actually, yeah. Yeah. This is so cool. Yep. Don't we have that in the game? The seaweed. This was the first pier I think we came to, and we walked along a bunch of other piers as well, just to kind of see the differences and yeah, the kind of shapes that they make and how they're used, that kind of thing, you know. This is it. This is very similar to our St. Amelia pier. So we're in St. Monans. This is the harbour town and was the first place that we built for the game. When I started to write the story about what this town was, what happened to this town, the isolation was a big factor. There's like an existential dread that comes with that. Silent Hill has always had a sense of like not being able to leave the town and face why you're there. That isolation isn't just for the protagonist, but also for the town. It's like they've got to do what they got to do. You just have to get on with it and you have to solve the problem. There's no running away. It's surreal. I think it's because a lot of stuff are so similar to in-game, even like the slanted walls, the colors. Wherever the benches are placed is exactly the same as in-game. These alleyways kind of snake through the entire town. They're really fun to walk up and down in real life, but when you've got a monster chasing you, it's just not a nice place to be. Hát, igen, ott nem szeretném, hogy üldözzön egy szörny. Szóval Unreal Engine-es a játék. Nem is láttam a logójukat. Rag and tarpaulin, like the glove, for instance, there. It's just like layers upon layers upon layers of life and history. You're mimicking several hundred years worth of life. That's what we aim to do. And a lot of the time, the player will just sort of walk around and absorb it, and they won't know why it feels like a real place. But the effort that we've put in
will make them feel like it's a real place, and it will give them that sense of history. And yeah. It's a big moment for us, definitely. For me personally, for the team, you know, we're all big fans. I think that's an understatement to say big fans. Most azon gondolkozok, hogy mi lehet a célja ennek a transmissionnek, és talán az, hogy kicsit ráerősítsenek arra, hogy jó kezekben van ez a videójáték. Hogy ezek szenvedélyes fejlesztők, akik szeretnének nem csak egy jó játékot, hanem egy jó Silent Hill játékot csinálni. センターメディアのインスピレーションや再現方法について貴重なお話をありがとうございました。細部へのこだわりが新しい世界観をリアルに感じさせています。こうした丁寧な作り込みはシリーズならではの大切な魅力です。最後にタウンホールの規模や構成についてお話ししましょう。 For sure. And while Annapurna has been primarily known over the last decade for independent games from smaller teams, Townfall is no small game. Na, erre voltam még kíváncsi. Some of the biggest games that we've ever published. Wow! While Screenburn is a relatively small development studio at about 30 people, az egyik legnagyobb játék, amit az Annapurna eddig kiadott. And as a result, Townfall is a full-length, high-quality game that we can all present with confidence following Silent Hill F and Silent Hill 2. Az szép, egy polcra tervezik tenni az F-fel meg a 2 remake-kel. Konami の3社が手を組み作り上げたサイレントヒルのエッセンスをしっかり取り入れたタイトルとなっています。今年皆さんにサイレントヒルタウンホールを実際にプレイしてもらえることを非常に楽しみにしています。 Jó, még mindig nincsen dátumunk. 本日のサイレントヒルトランスミッ És ショ ennyi ン volt は a こちらで transmission. 終了となります。最後に視聴者の皆さんへ向けて一言ずつメッセージをお願いします。 We're so thankful for your patience, and we can't wait to show you more of what we have in store for you in Townfall. We see this project not only as our biggest and most ambitious game yet, but as a love letter to the series that inspired many of the team, myself included, to become game developers in the first place. It's truly an honour to be given this opportunity to contribute to the series, and on behalf of the team at Screenburn, thank you for your support and your encouragement over the years. We've loved working with the entire team at Screenburn and are very proud of the game they've created. Our goal at Annapurna is to support our developers so they can focus on making the best possible game. It's been amazing to see Townfall come to life throughout development. Thank you to Screenburn for their partnership, and thank you to Konami for trusting us with the Silent Hill franchise. Silent Hill Townfall is a labor of love for everybody involved and a true collaboration across the 3 teams. From the amazing team in Scotland at Screenburn to the revered publisher Konami, not only in Japan but around the world, and ourselves, who are very humbled by the opportunity at Annapurna to co-publish a game for the first time with an existing franchise and bring our unique take to this historic franchise. スクリーンバーン、アナプルナ、コナミの3社で長い時間をかけて作り上 Jó, げ mindenki た nagyon 作 örül 品を neki, 発表することがで hogy きて létrejöhetett. 本当に良 Én かったで nem す。 kevésbé örülök neki. 本日お見せ Ez した be 通 kell, hogy り valljam. 非常に丁寧に作り上げてい Zseniálisan ま néz す ki の ez a で játék. 皆様ぜひ楽しみにお待ちください。本日お届けしたサイレントヒルタウンホ Már wishlistán ール van, は nyugi. プレイステ Tesó. ーション5と Steam、Epic Nem kell Games aggódni, に én て egyből ウィッシュリス wishlistre ト tettem, 登 hogy 録 vége 受 lett a 付中 State で of す。 Play streamnek. ぜひ登録をお願いいたします。また、サイレントヒルトランスミッションでは今後も継続してサイレントヒルシリーズの情報を皆さんにお届けしてまいります。次回もどうぞお楽しみに。本日はご視聴いただki誠にありがとうございました。 Jó, köszi szépen. Na. Itt meg is állítom. És akkor, hát amúgy nem, tehát nem túl sok értelme volt ezt most itt lesztreamelni. Azt hittem, hogy lesz amúgy még valami extra. Illetve azt hittem, hogy egy picit többet látunk majd a játékból. Hát itt voltak nyúlfarknyi gameplay részletek. De hát inkább szóban tudtunk meg többet a játékról. Ez egy tök jó FPS játék lesz, horror FPS játék, ami melee combatra fog építeni alapvetően,
és iszonyat atmoszférája van, és nekem úgy tűnik az alapján, amit a fejlesztők elmondtak a játékról, hogy ők tényleg egy jó Silent Hill játékot szeretnének csinálni, és én úgy érzem, hogy egyrészt azért, mert 30 fős fejlesztő csapatról van szó, másrészt azért, mert tényleg egy jó játékot szeretnének csinálni, ezért tartott ennyi ideig a bejelentés óta, hogy valami konkrétabbat is lássunk belőle. De nekem tetszik, szerintem jó lesz. Szerintem kellenek az ilyen dolgok, amik kicsit kilibbentik a komfortzónájából ezt a sorozatot, ugyanúgy, ahogy az F tette, meg ugyanúgy, ahogy majd most a Townfall is teszi, de emellett azért én már nagyon-nagyon várom azt a remake-et. Azt mondja Akuma, hogy para lesz, főleg ezekkel a szulis csövekkel, kirázi hideg, minden vénákerek piszkálgatásától, engem is, úgyhogy valószínűleg a hátamon fog futkosni a hideg, miközben játszok vele, de ez engem nem fog átántorítani. Na. Azt hiszem, hogy mindent elmondtam, amit csak szerettem volna. Nagyon köszi, ha ezt végig szenvedtétek. Mondom, sorry, nem tettem hozzá túl sokat, de legalább megnéztük. Ez is valami. Egy utolsó összefoglaló arról, hogy mi várható az elkövetkezendő egy hétben. A héten nem valószínű, hogy lesz már stream. Ha lesz, akkor az vasárnap lesz, és az azt jelenti, hogy szombat estére, vasárnap délelőttre befejeztem a videót. Az a videó, az ki fog menni jövő héten kedden, talán a másik csatornára. Úgyhogy azt majd mindenképp nézzétek meg, hogyha befejeztem a videót, és vasárnap lesz stream, akkor valószínűleg Shadow of Mordor lesz, mert a Resident Evil-t azt jövő héten szeretném szinte egész héten nyomni. Úgyhogy kb. Ezzel kell számolni. Ja. Ha vasárnap nem lesz stream, akkor jó eséllyel hétfő, kedd, Resident Evil, Code Veronica X stream várható, nagyjából szokásos időpontokban. 6 és 8 óra között kezdünk. Köszi ezt a kicsi streamet, én köszi, hogy itt voltál, Akuma, meg mindenkinek, aki megnézi, ne felejtsetek el lájkolni, és ne felejtsetek el nyomni egy feliratkozást, léci. Ez a legnagyobb segítség jelenleg nekem. Menjünk el aludni. Ma is van nap, és van tennivaló, úgyhogy jó éjszakát, szevasztok!